szépen, hogy Brunner Strickland azt állítja, hogy ő itt a legrangosabb költő, és bármelyikünknél szebb verset tud kitalálni. Egy szóval már megint henceg. Micsoda? Még hogy én henceget? Igen, henceg! De nem henceget! De henceg! Hogy mondja végig a Romó? Na ugye, hogy mondjam végig? Elhatároztuk hát, hogy költői versenyt rendezünk. Mindenki ír egy verset, és a végén eldöntjük, hogy melyikünk kapja az első díjat. Természetesen az én versem. Jól van, ezzel nem újon. Ki akar versenyezni? Én. Meg én is. Na akkor papírt és ceruzát elő. Elkészülni. Vigyázz. Rajt. Meg én is. Az enyém már készen van. Halljuk. A múltkor mi kamakával fát vágni mentünk az erdőre, de olyan szerencsétlenül dőlt a fa, hogy döm alá szorult. Ez nem vers, kikérem magamnak. Ez nem vers, kikérem magamnak. Hallod, Mikamaka? Azt mondja ezitten, hogy ez itten nem vers. Hát bizony, kedves Lőskám, ez tényleg nem vers. De hát miért nem, amikor a sorok szépen egymás alá vannak írva, és minden sor nagybetűvel kezdődik, akkor miért nem vers? Hát mert. Csak. Lássuk a következőt. Anyám gyúpja. Írta és rendezte Bruckner Siegfried, kétszeres Bruckner Siegfried díjas költő és előadóművész. Mi a költyúkanyó kell? A szobában lakik itt bent? Áj, ezt nem te írtad! Hát kicsoda? Ki az ördög írta volna? Itt van, nézd meg a papírt, nem az én írásom ez? Jó, de ezt már régen megírta Petőfi Sándor, mi meg abban állapodtunk meg, hogy saját verset adunk elő. Úgy van, úgy van! Ki az a Petőfi Sándor? Sohasem hallottam a nevét. Elég szégyen, de a verset akkor is ő írta. Légy szíves saját költeményt előadni. Na jó, tudok én más is. Ide süssetek. Kentyúkanyó, mi a kő? Itt bent fenn lakik szobában? Ugyanazt mondod, csak kitekerve, és ráadásul rímsülve. Rímnek is kell benne lenni? Hát nem áll, de nehogy megint az anyám tyúkját mond, mert akárhogy forgatod, úgyis ráismerünk. Na jó, akkor nem az anyám tyúkját mondom. Apám tyúkja. Írta és rendezte Bruckner Siegfried, kétszeres Bruckner Siegfried díjas költő és előadóművész. Tyúkkapó, mi a kő? Itt bent lakik a szobában kell? Te csaló, te fűzgatod, te miniböltöd, te fűzgatod, te szélhámos, te csaló! Itt nem lehet szavalni. Bizony nem! Jobb is, ha abba hagyod. Itt csalással nem élsz meg. Halljuk a következőt. Ki az? Megint én, mert már írtam egy másik verset. Erre már van rím. Halljuk! Legszebb állat az anakonda, de nem tudja ezt a makonda. Ha elterelnék az anakondát, széttiporná az anakondát. Ilyen erővel azt is mondhattam volna, legszebb állat az anaménes, de nem tudja, ez anaménes. Ha ráterelnék anaménes, széttiporná az anaménes. Bravo! Remeknek úgy van! Bravo! Vagy azt is mondhattad volna, legszebb állat az anacsorda, de nem tudja ezt a macsorda. Ha ráterelnénk a macsordát, széttiporná az anacsordát.
Úgy van. És azt nem mondanátok meg, hogy mi a csodát jelent az a nagy csorda meg az anaménes? Ugyanazt, amit az anakonda, azaz semmit. Az anakonda igenis egy állat. Ki ismeri? Így nem ér. Tessék megnézni a természettudományos kis lexikonban. Hogy te miket tudsz, Lajos? Kinek van természettudományos kis lexikonja? Na, de nem olyan. Úgy is megtanultam egy kicsit maminitől varázsolni. Libi, legyen itt egy csiribá, természettudományos friss. Kis lexikon prucs. Egyedik betű az ABC-ben az A. Hátulról vagy erőről számítva? Tessék, itt van, az 59. oldalon. Anakonda állat, latin nevén Eunestes mutinus, 10 métert is elérő dél-amerikai óriáskígyó. Az áldozatát körülgyűlődés összeroppantja. Hát Lajos, legyen neked ez a legszebb. Elég! Jöhet a következő! Ha elpusztul a tulok, szarvából lesz a tulok. De ha én elpusztulok, belőlem nem lesz tulok. Hát az biztos, mert már most is egy nagy tulok vagy. Még hogy elpusztulok, Elég! Halljuk a következő! Én egy egész rövid verset írtam. Halljuk. Szent ablakába csütörtökül, s ordít csütörtökül. Na de miért éppen csütörtökön ordít? Mert csütörtök, ha péntek lenne, péntekül ordítana. Mondd csak, Bacska Mati, ez a te csütörtököt véletlenül idegen nyelveken nem tud? Nem, ez egy műveletlen csütörtök, de... Elég! Halljuk a robot! Válomböké van, válombökő a kó. Nem ér! Egy hangot sem értek belőle. Arról nem volt szó, hogy hokkándotául is lehet verset írni. Ezt tökját nem tudlak. Ez igenis magyarul van. Akkor én megeszem a fülem. Már meg is sózhatok. Hagy mondja végig! Rántotta! Tehát, mint már mondtam, volt. Válomböki bag ufan, válombökő big apun. Válombökő bög ifan, bulambökő bög öppi. Bilambökő bád öfön, bilambökő bad áfön. Bölömbik a búg a fán. Ez semmi, így egy gyerek is tud verset csinálni, ha ugyanez egyáltalán vers. Igenis vers! S azt hiszed, olyan könnyű egy ilyet írni? Rajta! Bizonyítsd be! Írj egyet! Kérlek, tess! Tera! Komirelő kőtyúal, kamorilek kütyűül, kumarolik ketyűül, kömuraló kityeül, kümörmula kacsúír, kőmuraló kutyír, kemürölő kacsúír, kimerülő kutyaol. Jó, de ennek semmi értelme sincs. Mi az, hogy kimerül kutyaol? Kimerülhet egy zseblámpa ellen, vagy esetleg egy hegymászó egy kutyaol? Esetleg elfárad. Miért ne fáradhatna el egy kutyaol? Mert a kutya nagyon nyomja belülről. Rendben van, de a módszer, hogy a verset írtam, mégiscsak az én találmányom. Ez igaz. Gratulálok, kedves mester. Találmánynak nem rossz, csak versnek. Elég! Halljuk az utolsó versenyzőt. Mi az? Döntődeim. Dömi! Halljuk! Döm. Nem ér, mert ha ez vers, akkor én meg azt mondom. Pam-pam, pram-pam. No. Azért kiabálsz, mert nem tudod, hogy mit jelent döndödön verse. Miért? Mit jelent? Az, hogy mindannyiunkat szeret.
Engem is. Hát persze, téged még név szerint is megemlített. Éljen döm, adjuk neki az első díjat. Igen. Engem a nagy Bruckner Siegfriedet is belefoglalt a versébe. Te győztél! Majd kölcsön adhatod a krumpli főzelékembe. Döm. Sok ember jött a